Sziasztok, sárga-kékek, élőben jelentkezünk a MOL arénából, a hazai pályán következő adásával, amelynek vendége Aleksandar Popović, a DAC szerb kapusa. Hi, welcome to the studio. Hello, thank you very much. Üdvözöllek, mint köszönöm tudjátok, szépen. élő adásban megyünk YouTube-on és Facebookon is, úgyhogy bátran küldjétek a kérdéseiteket, ezeket a műsor során feltesszük Popónak, és természetesen próbáljuk megválaszolni is. Na, és akkor kezdjük először is visszatérve még az előző két mérkőzéshez, a Rózsahegy és a Nagyszombat ellen, és aztán beszélünk majd a soron következő szombati hazai meccsről, a Zsolna ellen, amely ugye itt lesz március 15-én 18 órától a MOL arénában. So Popo, let's go back to the last two games, but before we start to talk about két legutóbbi mérkőzésre, kezdjük a Rózsaheggyel. Nem kerülhetjük el azt a kérdést, hogy Zsolnán és Nagyszombatban két büntetőt is hárítottál, viszont Zsolnán elkövettél egy hibát, így Rivalda fénybe kerültél, sokat beszéltek rólad. Te voltál az egyik olyan játékos, akiről a legtöbbet beszéltek akkoriban. Lassan 2 éve ismerlek, és tudom azt, hogy csendes srác vagy, nem olyan, aki szeret a Rivalda fénybe szerepelni. Hogy élted meg ezt az időszakot? Igen, ez igaz. Ez természetes dolog, hogyha 2 büntetőt hárítasz, vagy hibázol, akkor ezt mindenki láthatja. Ezzel jár a kapusposzt. Ha jól véd, ez sok mindent hozol a csapatnak, viszont hogyha hibázol, akkor valószínűleg gól lesz a vége. Ez egy mindennapi munkánk. Pályafutásod során először hárítottál 2 büntetőt, 2 egymást követő mérkőzésen? Igen, először. Sorozatban 2 meccsen, és igen, első alkalommal. Biztosan tudod, hogy a Zsolna utáni mérkőzés után, amikor az egyenlítő gólnál hibáztál, az egész csapat támogatott téged. Mindenki úgy beszélt rólad, mint a bajnokság legjobb játékosa, a csapat egyik legfontosabb tagja. Hogy élted meg ezt a támogatást? Őszinte és jó csapat vagyunk, remek a hangulat a csapatban, támogatjuk egymást. Mindenki támogatott, és azt mondta, hogy fel a fejjel. Ami a legnehezebb volt számomra, hogy sokat szenvedtünk azon a mérkőzésen, főleg az első féldőben. Megfogtam a 11-est, viszont a második játékrészben mi ellenőriztük az összecsapást. Nem az én hibám miatt vagyok a leginkább mérges, hanem inkább amiatt, hogy úgy éreztem, hogy a zsolnaiak nem lőttek volna gólt, akkor se a sorozatban 2-szer játszunk ellenük. Ez volt a legrosszabb érzés számomra. De ilyen a labdarúgás, néha megesik. Újraindítottam magam, másnap pihentünk, és visszatértem a normális kerékvágásba. A csapatom támogatásával ez még könnyebben ment, dolgozunk tovább, ez pedig már a múlté. A 2 top 3 csapat elleni idegenbeli meccs után következett a Rózsahegy elleni hazai találkozó. Több szurkoló látogatott ki a mérkőzésre. Ez valószínűleg annak volt köszönhető, hogy jobb játékot és jó eredményeket értünk el. Rózsahegy ellen azzal a tudattal léphettünk pályára, hogy bejutottunk a felsőházba. Hogy láttad ezt a mérkőzést? Láttad, hogy sima volt? Ezt azért kérdezem, mert ha meglátjuk a statisztikát, akkor nem ezt mutatja, viszont érzésre azt mondhatnám, hogy sima meccs volt. Igen, ez volt az első sikerem a Rózsahegy ellen. 7 vagy 8-szor játszottam ellenük. Általában 1-1 vagy 0-0-ás döntetlen született, a kupában pedig sajnos kikaptunk tőlük otthon. Ez egy különleges mérkőzés volt, mert végre sikerült őket legyőzni. Úgy gondolom, komoly motivációnk volt, főleg azután, hogy 2 nehéz mérkőzésről hoztunk 2 pontot.
Az edző azt mondta, hogy ezek az idegenbeli pontok akkor fognak sokat érni, ha legyőzük otthon a Rózsahegyet. Szükség volt megmutatni a szurkolóknak, hogy tudunk küzdeni, és hogy az elmúlt fél szezonhoz képest fejlődtünk. Ezt a szurkolók úgy érzem, hogy látták is, és remélhetőleg mostani hazai mérkőzésekre egyre több néző fog kijönni, most szombattal kezdve. A pályán szeretnénk megmutatni, hogy mennyire hálásak vagyunk nekik. Itt láthatjuk az első találatot. Japi sorozatban 2 mérkőzésen adott gólpasszt. Ezúttal Ramadannak. Szerintem Japi nagyon jó futballista annak ellenére, és hogy nem ez a természetes pozíciója. Minőségi játékosról beszélünk, aki nagyon gyorsan megszokta az itteni környezetet. Tehát a Rama és az ő együttműködése nagyon jól működött a szélen. Ahogy láthattuk, be is talált, nem csak gólpasszt osztott ki. Természetesen a csapatnak sokkal jobb, ha olyan játékosok alkotják az együttest, akik jó formában vannak, és képesek betalálni akár ilyen helyzetekből is, amelyek nem tűnnek 100%-os gólhelyzetnek. Ez mindenképp a csapat előnyére válik. A második játékrészben Ramadan 3-0-ra alakította az eredményt, és beszéljünk róla, hiszen elképesztő formában van. 5 meccsen 5 gólt szerzett. 2025-ös évben ő a legjobb gólszerző. Ismerjük őt nagyon jól. Tudjuk a minőségét. Számunkra ez egyáltalán nem meglepetés. Azért vagyunk itt, hogy támogassuk, és megpróbáljunk segíteni neki, hogy a lehető legtovább ilyen formát futhasson. Számomra és mindenki számára egy nagyon-nagyon minőségi játékosról van szó, és reméljük, hogy minél tovább ebbe a formában futballozik majd. A kezdetben azt mondtam, hogy te vagy Rivalda fényben, most azonban Ramadan van, hiszen ő tűnik a legjobb játékosnak jelenleg. Szép dolog, hogy amikor bárki megkérdezi tőle, hogy mi az oka az újjászületésnek, akkor mindig a vezetőedző személyét emeli ki, és az ő belévetett bizalmát. Egyetértek vele. A nézők is láthatják, hogy mióta Branyó irányít minket. Szerintem sokkal jobbak vagyunk, magabiztosabbak vagyunk, ami nagyon fontos számunkra. Mindannyian mások vagyunk, de szeretjük, ahogy a játékosokkal bánik. Néhány srácnak másra van szüksége, de szerintem ő ezt remekül menedzseli le. És ezt nyilvánvalóan láthatjuk a pályán is. Szerintem nem kell mondanom szép dolgokat róla, az emberek láthatják, hogy 4-5 hónappal ezelőtt mit játszottunk, és hogyan nézünk ki most. Óriási a különbség. Branya Fodrekkel eddig 3 hazai találkozót abszolváltunk a 8-ból. Mind az 5 idegenbeli meccsen a top 6-os csapat ellen léptünk pályára. A szlován ellen szenvedtünk egyedül vereséget, méghozzá bal szerencséset. A hazaiak, a Trencsén, a Szakolca és a Rózsahegy ellen is egyaránt 3 gólt szereztünk. Egyetértesz azzal, hogy megállunk 3-nál? Nem, egyáltalán nem. De ez jó dolog, mert támadó futballt kér tőlünk.
Tudja, hogyha így futballozunk, akkor az emberek támogatni fognak minket. A szurkolók ilyen csapatot szeretnének látni, nem pedig egy védekezőt, aki az ellenfél hibáira vár. Szeretjük irányítani a mérkőzéseket, kockáztatni, és annyi gólt szerezni, amennyit tudunk. Lényegtelen, hogy ki ellen lépünk pályára. Mindig csak saját magunkra próbálunk összpontosítani, és a taktikánkra. Nézzük meg a statisztikát, hiszen a legtöbb embernek az lehetett az érzése, hogy hát ez egy sima győzelem volt. Nézzük meg a várható gólok statisztikáját. Felülről a 4. sor. Érdekes, hogy ez alapján a statisztika alapján a Rozsajnak legalább 2 gólt kellett volna lőnie. Ezt többször elmondtam, hogy ez annyira nem egy mérvadó statisztika. Elég nehezen lendültünk játékba. Az első 5-6 percben volt 3-4 szögletük, de sikerült jól levédekeznünk ezeket. Taktikailag fegyelmezettek voltunk, az edzésen sokat gyakoroljuk ezek elhárítását. A Rozsa egy kicsit megváltoztatta a felállását. Azelőtt 5 védővel játszottak, most 4-jel. A csapattársaimmal viszont jól megoldottuk ezt a helyzetet. Kicsit máshogy éreztem ezt a pályán, de néha meg kell néznünk a statisztikákat is, összehasonlítsuk a 2 érzelmet, és realisztikusan kell a mérkőzésre néznünk. Tehát ezzel a találkozóval véget ért az alapszakasz, majd jött a Nagyszombat elleni első mérkőzés a rájátszásban. Tavaly is Nagyszombatba kezdtük a rájátszást. A jelenlegi 1-1-jel jobban kezdtük, mint tavaly. A Nagyszombat elleni az egyik legkeményebb idegenbeli összecsapás. Szerintem jól játszottunk. Úgy éreztük, hogy ellenőrizzük a mérkőzést. A második félidő első néhány perceiben talán egy picit kevésbé koncentráltunk, és ez visszaütött egy gól formájában. Viszont ha nincs hiba, akkor nincs gól sem. A második félidőben a csapat jól reagálta az egyenlítő gólra. Védekezett a Nagyszombat. Nem lőttük be a második gólt, így nem győztünk, de legközelebb igyekezni fogunk, és remélhetőleg a legjobb eredményt érjük el ellenük. Itt Ramadan 5. tavaszi gólját láthatjuk, amelynél Kapanadze adta a gólpaszt. 1,74, 174 centis játékos fejjel tett találatot. Igen, úgy tűnik, hogy Ramadan mindig különleges motivációval lép pályára a Spartak ellen. Ez azért is fontos gólt, mert nem adta föl, és odaért a befejezésre, remekül fejelte meg a labdát, talán oda akarta helyezni, talán nem, de 100%-osan beleállt a párharcba, és a gól lett a jutalma. Nézzük a hazai csapat egyenlítő találatát. Nem a legjobban kezdtük a második játékrészt. Így van. Egy picit talán szerencsétlen volt ez a szituáció. Nem tudom, hogy Prohácka lőni szeretett volna, vagy nem, hogy látta-e tisztán a labdát, vagy sem. Sokat is beszélhetünk erről a helyzetről, de ahogy mondtam, ilyen a futball. Néha kapjuk a gólokat, néha szerezzük, de az volt a legfontosabb, ahogy erre a találatra reagáltuk. Több jó szituációt sikerült kialakítanunk, de sajnos nem sikerült betalálnunk, remélhetőleg
következő legjobb lesz. Van még egy szituáció, amire elmondhatjuk, hogy az mérkőzés legnagyobb helyzete volt. Ez egy abszolút tiszta lehetőség. Kapanadze szintén 174 centi magas. A két legalacsonyabb játékosunk volt a legközelebb a fejes gólhoz. Mit is mondhatnék erről? Ez egy tiszta lehetőség. It's difficult. We cannot say exactly, or we cannot say like why you didn't score. Hát nem kérdezhetjük meg tőle, hogy miért nem szerettél volna betalálni. Gyakoroljuk az edzéseken, megbízunk az edzőkben. Legközelebb biztos, hogy gólt fog szerezni. Magamat ismételem, de egyszerűen ilyen a foci. Lényegtelen, hogy legközelebb ki, de biztos, hogy valaki be fog találni, ami pontokat ér majd nekünk. Ezen a találkozón ismét Rivalda fénybe szerepeltél, hiszen azoknak a nőknek gyűjtöttek pénzt, akik merrákkal küzdöttek, és 2000 eurót védtél össze ennek a polgári társulásnak. A védésenként 500 euró volt a díj. Hogy érezted magad? És mit gondolsz erről az akcióról? Szerintem ez egy nagyon jó dolog, hogy a liga megszervezte ezt a jótékonykodást, hogy segíthessünk valamilyen módon. Természetesen nem tudhatjuk, hogy min mennek keresztül, hogyan érzik magukat, viszont a lehető legjobbunkat nyújthattuk, hogy támogathassuk őket, segíthessünk nekik, és hogy tudassuk velük, hogy gondolunk rájuk. Úgy készültem a meccsre, hogy a lehető legtöbb védést akartam bemutatni. Bíztam benne, hogy a Nagyszombat játékosai sok kapura lövést produkálnak, hogy minél több pénzt gyűjthessünk. De mindenképpen egy nagyon szép jótékonysági akció volt ez, és remélem, hogy a bajnokság továbbra is folytatja ezt. Nézzük meg a mérkőzés statisztikáit. 4 védésed volt. 5 lövésből, de 1 gól volt. Érdekes a várt gólok statisztikája. Tehát azt gondolom, hogy összességében az embernek az az érzése volt, hogy ez sokkal jobb mérkőzés volt, mint amit 3 héten abszolváltunk ott. Ez a mostani egy-egy jobb találkozó volt, ebbe talán mindenki egyetértett. Viszont ha az elvárható gólok statisztikáját nézzük, az első mérkőzésen 3,4 volt, most pedig 1,7, ami a fele nagyjából. Igen, azt is hozzá kell tennünk, hogy az első összecsapáson 2 büntető is volt, és ez megdobja az XG mutatókat. Valószínűleg ez jelenti a 2 szám közötti különbséget. A legutóbbi összecsapáson azt éreztem a pályán, hogy sokkal jobban játszottunk, és bár nem dolgoztunk ki sok 100%-os helyzetet, de voltak helyzetféleségeink, csak nem sikerült végigvinni őket. Az első fél időben 2-3 alkalommal is mentünk 3-4-re, 4-en az 5-re, de nem oldottuk meg ezeket jól. Az ellenfélnek is volt néhány lövése, és helyzetféleségei.
amelyeket jobban is megoldhattak volna. Talán ezek miatt sem olyan magasak azok a számok, mint az első találkozom. A végén 1 ponttal távoztunk Nagyszombatból. Hogyan vélekedsz erről? Szerintem jó ez a pont. Ahogy mondtam, az egyik legnehezebb idegenbeli összecsapás a nagyszombati. A hangulat kiváló volt a stadionban, de végén az az érzésünk volt, hogy egy picit többet is tehettünk volna. Talán tehettünk volna egy lépéssel többet, vagy Kapa befejelhette volna a lehetőségét. Viszont tanulunk ebből a meccsből is, és igyekszünk bizonyos dolgokon javítani, és legközelebb, ha döntetlen lesz, akkor remélhetőleg mi lövünk győztes gólt. Most ha megtanultuk, hogyan ne kapjunk ki, az következik, hogy hogyan nyerjünk. Igen, ez egy folyamat. Nézzünk előre. Szombaton Zsolna vár ránk odahaza. Ellenük szintén néhány hete játszottunk, úgyhogy nem nagyon lesz, amivel meglephetnek minket. Milyen összecsapásra számítasz? Olyanra, mint legutóbb? Szerintem a Zsolnának megvan a saját játékstílusa. Egy nagyon fiatal csapatról van szó, amely gyors és agresszív futballistákból áll. Valószínűleg hasonló mérkőzésre számíthatunk, de talán más hozzáállást várhatunk saját magunktól, miután kielemezzük a legutóbbi összecsapást, és tanulunk az ottani hibákból. Mindig elemzünk, begyakoroljuk a dolgokat, és szombaton meglátjuk, mit sikerül megvalósítanunk. Szerintem mindenképpen egy érdekes megmérettetésre számíthatunk, támadó focival. Szerintem remélhetőleg otthon tartjuk a 3 pontot. Nézzük meg a Zsolna elleni örök mérleget. Érdekesség, hogy a Nagyszombat 80 mérkőzéssel a leggyakoribb élvonalbeli ellenfelünk, a szlován 79-el áll, a Zsolna pedig a 3. Velük is nagyon gyakran találkozunk. 92 gólt lőttünk a Zsolna ellen. Ez a DASZ történelmének a legmagasabb száma az élvonalban. Érdekesség, hogy több meccset nyertünk, mint amennyit kikaptunk, és ezt a statisztikát az elmúlt 6-7-8 évben fordítottuk a magunk oldala felé. Igen, gólok számából láthatjuk, hogy nyílcsisakos csapat, támadó futballt játszanak, amit igyekszünk majd kihasználni. Megpróbáljuk levédekezni az összes szituációt, igyekszünk egységesek lenni, és ha nálunk lesz a labda, akkor megpróbáljuk kihasználni az erősségeinket, a titkos erősségeinket, és meglátjuk, mi lesz. Szerintem jó formában vagyunk, jó hangulat lesz a stadionban, remélhetőleg sok néző látogat ki, és minden jó lesz, és otthon marad a 3 pont. Hogyan jellemeznéd a Zsolnát? Szerintem nagyon agresszív focit játszanak, letámadnak, felveszik az egyeket, sokat futnak, küzdenek, de az 1-1 elleni csata sok kockázatot is rejt magában. Felkészültnek kell lennünk arra, hogy küzdeni fognak és harcolni. Fiatal csapat, sok energiával, sok motivációval. A csapattársaim számára mindig nehéz meccs a Zsolna elleni, hiszen fel kell vennünk a futómennyiségüket.
Hogyan zajlik a felkészülés? Videóztok, tipikus dolgokat csináltok az edzésen? Igen, mint általában, mint minden mérkőzés előtt. Videózunk, bizonyos taktikai elemekre is odafigyelünk, amelyeket a videóról átviszünk a pályára is. Hát szokásos módon zajlik a felkészülés. Védtél már a MOL arénában, teltház előtt és majdnem üres stadionban is. Biztos, hogy érzed a különbséget. Hogyan hívnád ki a szurkolókat? Mit üzennél nekik? Szerintem nyilvánvaló üzenetet küldtünk nekik az elmúlt 4-5 találkozón, hogy ez a csapat más. Mások az energiák, más a hangulat, és szerintem a szurkolók ezt fel is ismerték, hogy küzdünk egymásért, küzdünk a klub színekért, nincsenek egyénieskedő futballisták, csapat vagyunk. Az az üzenetem, hogy jöjjenek ki támogatni minket, amit az eredménnyel és az energiával fizetünk vissza nekik a pályán. Közösen jó dolgokat csinálhatunk. Milyen eredményt vársz? Hát nem igazán fogadnék az eredményre, de annyi biztos, hogy 3 pontot szeretnénk. Nem tudom megtippelni a pontos eredményt, de megküzdünk a 3 pontért. Fogsz gólt kapni? Hát remélhetőleg nem. Van néhány szurkolói kérdésünk. Ki a csapatbeli legjobb barátod? Tudjuk, hogy több balkáni csapattársad is van. Nincs balkáni csoportunk, de természetesen közel állunk egymáshoz, segítjük egymást. A legjobb barátom Herc, és Palit is megemlíthetem, annak ellenére, hogy ő edző, sok időt töltünk együtt, videókat nézünk, elemezzük, minden egyes szituációt kielemzünk. A játékosok közül Hercot mondanám. Nagyon jó a kapcsolatunk, és élvezzük a közös időt az edzésen és a pályán kívül is. Meg kell köszönnünk Palinak ezt a videófelvételt, amelyet minden egyes edzés után készít nektek. Igen, Csaba és Dávid, és az elemző csapatunk is nagyon-nagyon jó munkát végez. Pali munkája főleg nekem és a többi kapusnak fontos. Minden egyes edzést, minden egyes szituációt visszanézhetem, kérhetek tőlük bármit, feljátsz a videóra, amit aztán kielemzünk és beszélünk róla. És nem csak az edzésekről, hanem a mérkőzésekről is. Persze, természetesen ez egy teljesen normális dolog. Minden edzésen van néhány kamera, drón a közelben, és mindent megkaphatsz, amit szeretnél. Mindent megtesznek, érted, amit szeretnél. És azért is, hogy jól érezd magad, és felkészülj a mérkőzésre. Következő kérdés Djukanovićról szól, aki egy nagyon-nagyon tehetséges futballista, de nem játszik annyit még, és nem úgy teljesít, ahogy teljesíthetne. Mit gondolsz róla? Szerintem egy nagyon fiatal futballistáról van szó. Ezt olyan mindenképpen figyelembe kell vennünk. 19-20 évesen
sok gólt lőtt a svéd bajnokságban, majd Belgiumba igazolt, ahol nem kapott annyi játék lehetőséget. Onnan ide igazolt, egy óriási képességekkel rendelkező játékos, akinek viszont időre van szüksége. Nagyon támogatjuk egymást, mindannyian igyekszünk segíteni neki a pályán és azon kívül is. Tudjuk, hogy egy nap minőséget ad a csapatnak, gólpasszokat és gólokat hozhat nekünk. Egy nagyon jó futballista, viszont jelenleg még vissza kell térnie abba a formába, amelyben 3 éve a Hammarby csapatában futballozott. Érdekes kérdés. Mit gondolsz, kinek van a legkeményebb lövése a csapatból? Sok jó lövő van. Tuboly Máté, talán neki nagyon jó a lövőtechnikája. Minyo Dimun, a mai edzésről is emlékezhetek rá. A támadóinknak is jó lövése van, akár csak Truszának, Ramadannak, aki inkább technikás, mint erős. Djukanovićnak is nagyon jó a befejezése. Még nem láttuk, de majd fogjuk. Szerintem mindenkinek jó, de talán Tuboly Máté a legjobb számomra. 9 fordulóval a vége előtt, hogy látod a bajnokság állását? Előre tekintetek, vagy inkább hátrafele? Igyekszünk nem figyelni a táblázatot. Minden mérkőzésből a maximumot szeretnénk kihozni. Tudjuk, hogy a múltban elveszítettük néhány pontot, amelyeket nem lett volna szabad. Most azonban meccsről meccsre haladunk, és meglátjuk, ez mire lesz elég. Láthatjuk, hogy a Nagyszombat és a Zsolna sok ponttal előttünk van, de van még elég forduló. Ha nem is tudunk följebb jutni, akkor szeretnénk a 4. helyet megtartani. Most a mindegyik összecsapás egy kisebb fajta rangadó. Sok csapat veszíthet, de nyerhet is sok pontot. Mindig a soron következő összecsapásra összpontosítunk, és annyi pontot szeretnénk szerezni, amennyit lehet, és szeretnénk följebb jutni. Ha ez nem sikerül, akkor maradjon a 4. hely. És bízunk benne, hogy lesz playoff az Európai Kupa szereplésért. Igen, az az egyik módja, hogy kijussunk Európába. Bízunk benne, hogy valamelyik dobogós nyeri meg a kupát, és lehetőségünk nyílik a playoffon keresztül kijutni Európába 4. csapatként Szlovákiából. Ezért is fontos, hogy 4. legyünk, mert akkor mindkét összecsapást otthon játszhatjuk. Az utolsó kérdés. Ki nyeri a Bajnokok Ligáját? Szerintem Paris Saint-Germain-Barcelona döntő lesz, és remélhetőleg a Barca nyeri. De amit eddig láttam, ez a 2 csapat a legjobb. A többiek közül meg kell említeni a Real Madridot, amely Bajnokok Ligája specialista, de jelenleg a PSG és a Barca van a legjobb formában. Ha sikerül ezt fenntartaniuk egészen a végéig, szerintem ez lesz a döntő, és bízom benne, hogy a Barca nyer. Köszönöm szépen. Köszönjük, hogy eljöttél hozzánk. Köszönöm, hogy ismét meghívtatok. Meg pedig köszönjük szépen a figyelmet, és még egyszer akkor kiemelve, hogy szombaton 18 órától itt a MOL Arénában Zsolna bajnoki mérkőzés, belépőjegyek online elérhetőek non-stop, illetve a jegypénztárban a nyitvatartás alatt, úgyhogy mindenkit várunk sok szeretettel, ünnepeljük együtt március 15-ét itt a Dac stadionban. Köszönöm a figyelmet még egyszer, sziasztok, hajrá Dac!